Egész nap koncerteszik az uraság. Egész nap mondja a mesét. Egész nap csak úgy kurjongat össze-vissza, mi? Ó, bárcsak érteném. Te ezért jó kedved van? Hát igen. Ó, most már nem mesész? Nem? Előbújt a kamera, és most már nem mesész? Már mennél, mi? Úsznál, kúsznál? Úsznál, kúsznál? Júj, de mosolyog itt valaki. Leteszem a hátára, már szinte mindig átfordul a hasára. Igen. És így is elmocorogsz erre-arra. Bizony, mert ott a játékaidnál hagytalak téged szerintem. Te most oda kerültél. Ez az. Hát hol tanultad ezeket? Hol tanultad? Hol? Megedlek. Mondjad, most elköszönünk?